Szeretettel köszöntöm a kedves hallgatókat, és örülök, hogy ez a sorozat útjára indulhat itt a Budavári Önkormányzat szervezésében. És különleges sorozatnak szeretném ezt meghirdetni, mert ugye magyar költészetről sokféleképpen lehet beszélni. Beszélhetnénk nagy költőinkről, beszélhetnénk korszakokról, stílusokról, de én most egészen más oldalról szeretném a magyar költészetet megközelíteni tematikusan. Ennek is van létjogosultsága, sőt szerintem talán a legnagyobb létjogosultsága. Mit jelent ez hétköznapi nyelven, hogy vessük fel a kérdést, hogy segít-e nekünk élni a magyar költészet? Segít-e a hétköznapokban? Ad nekünk világosságot vagy erőt? Megmondja nekünk, hogy a szabadságot hogy lehet jól felhasználni? Vagy az igazságot hogy lehet jól keresni? Vagy mi az, hogy szeretet? Vagy mi az, hogy boldogság? Ezért 4 évvel ezelőtt összeállítottam egy gyűjteményt, amelyet egyetemi és főiskolai használatra állítottam össze, tehát könyvesboltokban önök nem találkoztak ezzel, viszont a felsőoktatási intézményekben igen ezt használják, és Babicstól kölcsönzött címmel ezt a címet adtam neki, világszem. Babics mondta azt, hogy a költészetnek az egész világra szeme kell, hogy legyen, mindenre szeme kell, hogy legyen, semmi nem kerülheti el a figyelmét. 2 kötetes ez a gyűjtemény, több mint 1400 verset tartalmaz, de nem is ez a fontos benne, hanem az, hogy 120 fejezetből áll, és a 120 fejezet elé, mindegyik elé írtam egy kis bevezetőt, egy ilyen kis esszét, és ha valaki meg akarja nézni, mondjuk, hogy a magyar költészetnek mi mondani valója van, mondjuk a szabadságról, vagy az igazságról, vagy a reményről, vagy a jövőről, bármiről, 120 nagy emberi kérdés, akkor odalapoz, elolvassa a bevezetőt, és utána ott találja az erről a témáról szóló mondjuk 5-10 vagy 15 legnagyobb magyar verset. Én azt gondolom, hogy egy nemzeti költészetnek ez a méltó megközelítése és felhasználása, mert itt láthatjuk azt, hogy a költészet az nem annyi, hogy belénk vertek, ahogy te is mondtad, hogy meg kellett tanulnunk a himnuszt, a szózatot, a nemzetidat, és körülbelül ezzel is vették a kedvünket a verstanulástól. Emlékszem, szegény édesapám nagyon óvott engem a versek tanulását, azt mondta, fiam, nem kell verseket tanulni, meg olvasni, mert a költők olyan érzékenyek, hogy ez fáj, az fáj, ez nem szereti őket, az nem szereti őket, ez a 3 vers elég, ha még több, akkor legyen az, hogy Petőfi Sándor batyába táncol. Ezt kaptam én 10 évesen, és édesapám ugye tekintély volt előttem, meg is maradt bennem, és ha valaki megkérdez, hogy én hogy lettem irodalomtörténész, meg egyáltalán versekkel foglalkozó ember, akkor azt kell, hogy mondjam, hogy sem az iskola nem képesített erre, sem a családi otthon nem. Hát akkor honnan jött valahogy az első ihlet? Hát volt nekem egy nagybátyám, Komárom állomásfőnöke, Szőrös Istvánnak hívták, ő meglátogatta a családunkat, és egyszer már úgy gimnazista koromban föltette nekem a kérdést, hogy Jánoskám, te hány verset tudsz? Hát mondom, ugye tudom a himnusz, szózat, nemzeti dal, de még egy negyediket is, hogy Petőfi Sándor vagy elmondtad. Hát nem nagyon szép, azt mondja, én 100-at tudok, de nem azért tudok 100-at, mert irodalmár lettem, hanem azért tudok 100-at, mert a 30-as években, nem tudom, hogy tetszene-e tudni, Magyarországon jobb gimnáziumokban csak azt tehetett érettségét, aki leírta az érettségére a 100 vers listáját, és az érettségi elnök, amikor rábökött mondjuk a 67. vagy 87. versre, és az mondjuk az egy gondolatban engemet volt, vagy olyan hosszú vers, mint a Bén cigány, mert mindenki önként tanulhatott meg verset, tehát nem volt kötelező, amit ő kiválasztott. De hogyha erre bökött rá, és azt mondta az én Pista bátyám, hogyha én belesültem volna ott a versmondásba, akkor 1 év múlva jöttem volna újra érettségi. De nem sültem bele. Mondd meg, hogy mit akarsz, hogy elmondjam. Mondja 30 év után. És én ott a 16-17 éves gyerek hallatom, hogy ő az egy gondolatban engemet, vagy a Tihanyi Echo-hoz, hát mondom, de hát ez hogy mégis kemény iskolarendszer volt ez, Pista bátyám, hát te vasutas lettél, hát mi hasznát vetted ennek? Ezt csak gondolod, mert én a legnagyobb magyar szellemek társaságában nem aludtam el éjszaka. Mert mondtam a verseiket. Gyakorlati haszna is volt. Tehát nem csak eszmei, nem csak az, hogy ő most kulturális szintje szerint magasabb szinten élte az életet, hanem gyakorlati haszna, amikor a váltókat is átállította, még a téli fagyban is, mert nem aludt el.
Hát nagyon elszégyeltem magamat, rögtön rávetettem magamat Vörös Sándor egysorosaira, hogy a négy versemet a 100 felé közelítsem. De ez nehezen ment, mert ugye kedv nélkül lehet verset tanulni. A másik kötet, ami most a héten jelent meg, és amit szeretném, hogyha a kedves hallgatók is ebben a sorozatban választanának maguknak verseket, mert most a legújabb könyvem, a kisversek költészete 700 verset tartalmaz, de csak kisverset. Egy soros, két soros, három soros, négy soros. Nem, öt soros már nem tartalmaz. Mindenkiről van külön fejezet. Írtam egy kis elemzést, van benne antológia, különböző megközelítések, hogy legyen kedvünk megtanulni. Hát ki adott nekem kedvet a vers tanuláshoz, hogy most már szerencsére 200 fölött járok, és minden héten, két hétben azért újabb verset tanulok meg, többek között azért is, mert nem csak iskolába járok, hanem idősek otthonaiba is, és ott kérik is tőlünk, hogy tanítsunk az idősek otthon a lakóival verseket a leépülés ellen, a szellemi leépülés ellen. És például én Pátyon a Levendula idősek házában azt az örömet élem át két hétről két hétre, hogy 70-80 éves, főleg nénik, a bácsik nem akarnak verset, de nénik, azt mondják, hogy tanár, most a Levél a hitvershez megtanultam, most a hetedikek lógát tanultam, és elmondja szépen, hangsúlyozva és hibamentesen, mert látszik, hogy lelkileg, nem csak szellemileg, lelkileg rezonált a verset, hogy hogyan jutottak a versek az én lelkembe. 16 éves voltam, én csak futballozni szerettem, de egy futball meccs után annyira kifáradtam, hogy hazamentem, ledöltem a diványra, és bekapcsoltam rutinszerűen a Kossuth rádiót. Valaki verseket mondott. Jön az ősz, és életem is ősz, ó jaj, mit hoz őszönnek az ősz, majd ha a förgetek beront, mitől ér, hogy így tark a szép alom, ami legszebb és legpirosabb, az fog hullni a leghamarosabb. Jó, hát öreg, meg ősz, fiatal voltam, na de az is jött, hogy nekem nem volt barátom, tőlem mindenki fut. Társaim elkerültek, mint idegen fiút, idegen megvetettet, ki mindig mostoha, kit nem szerethet senki, s nem is szeret soha, így lettem, ami lettem, barangoló, borongó, ki bamba, bún, borong, borzongó, bús, bolyongó, baráttalamból. Ki ez? Ez nem Kölcsei, Vörös Marti, nem Petőfi. Ki te, ki ez? Kénytelen voltam az egész adást végig hallgatni. És az adás végén bemondja ugye a Kossuth rádióban, hogy Gáti József mondta el Babits Mihály versét. Babits Mihály, Mihály, mint Vörös, Vörös Marti Mihály. Bab, valami bab. Na gyorsan lemosakodtam, felöltöztem, Mosonmagyaróvári vagyok, ott a mosoni városrészben egy könyvesbolt volt, rohantam a könyvesboltra, hogy valami Mihály, valami bab, de az a Babits most jelent meg, kérem. 27 forint 50 fillér. Első verses kötetemet akkor vettem meg a 60-as évek végén. Én azt faltam azt a kötet, két-három nap alatt háromszor is elolvastam, csak hát akkor mi lesz ezután? Akkor elgondoltam, hogy bemegyek Győrbe a megyei könyvtárba, kivettem 10 Babits kötetet, és 16-17 éves koromban tulajdonképpen pár hónap leforgás alatt az összes hanyagságomból, nem törődömségemből származó hiányomat be tudtam hozni, mert Babits hozta nekem Szofoklészt, akiről azt mondja, hogy ő a legnagyobb európai költő, hozta nekem Dantét, akit fordított, Goethét, és minden az egész világirodalom, ugye az európai irodalom történetét hozta. És 17-18 évesen én a Budapesti Egyetem magyar-francia szakára készültem, és adtam be a felvételimet, 0%-ot adtak a mi kisvárosunkba, hogy én ide bejutok, és érdekes, hogy csodák csodájára bejutottam. És Babits volt az, aki engem a költészettel eljegyzett, hogy ne tessenek haragudni, hogy ma is Babitssal fogok foglalkozni, különben hát a kerületnek illusztris lakosa is volt, Kosztolányival együtt, ugye több helyen is lakott itt a kerületben, tehát nem megyek messzire. Arról szeretném most a bevezető előadásban önöknek szólni, hogy miért nagy a magyar költészet. Ezt csak mi gondoljuk, hogy nagy. Bemeséljük magunknak, ez egy nacionalista vénánknak a túlcsörgedezés, hogy nagy a magyar költészet. Három dolgot engedjenek meg, hogy kiemeljek a magyar költészetből, ami talán nem annyira köztudott.
Számomra azért nagy a magyar költészet, mert a világ összes nyelve, kultúrája és költészete közül a magyar költészet tud a legtöbb hangnemben játszani. 5 versrendszerben mozgunk. 5 verselést ismerünk. Olyan csodálatos a nyelvünk, hogy nem csak az jelent meg mondjuk 700 évvel ezelőtt, hogy borék, sirom, tudatlan, siromtól sepedik, vagy világnak virága, keserűen, kínzatul, vosszegekkel veretül. Tehát nem csak az ütemhangsúlyos vagy szólamnyomatékos magyar verselés jelent meg, hanem 1541-ben, amikor Szilveszter János lefordította az Új Szövetséget és előhangot írt hozzá, az magyar népnek, aki ezt olvassa, elkezdte csak írni, hogy proféták által szólt régen néked az Isten. Azt, kit ígért, végre megadta fiát. Na de bocsánat, hát ezt így is kandálható. Proféták által szólt régen néked az Isten. Hát ez hegzamete. Azt, kit ígért, végre megadta fiát. Ez pentameter. Ugyanúgy, mint Vörös Sándor mondja, hogy kimegyünk az utcáránál, még a feliratok is verslába vannak. Tógyul a bádogos és vízvezeték szerelő. Hát miféle nép ez, kérem? Hát miféle? 1541 után mi tudunk egy olyan versrendszert használni, amit a németek nem tudnak, franciák nem tudnak, angolok nem tudnak, nem tudják eredeti mértékben Homéroszt vagy Vergiliuszt lefordítani. Mi 1541 után le tudjuk fordítani. És jön akkor egy 200 év múlva Kazinczy, és azt mondjuk, hogy most dicsekednek itt a nyugat-európaiak, hogy tele vannak rímekkel, meg jambusok, azt mi is tudjuk megcsinálni. Náluk már 300-400 éves a jambus, náluk meg még senki nem, hát akkor írjunk jambust. Írjunk szonettet. És Kazinczyval bejön a harmadik versrendszer. Van nekünk egy ütemhangsúlyos versrendszerünk, van nekünk egy klasszikus, és van egy új klasszikus. És jön Berzsenyi, jön Vörös Marti és Ati, és olyan csodálatos zenei ritmusok jelennek meg a költészetükben, hogy jön a negyedik versrendszer, amit így hívunk, hogy szimultán verselés. Tagolhatod ütemhangsúlyosan, tagolhatod időmértékesen, tagolhatod klasszikusan, új klasszikusan, valami csodálatos zenei hangzás. Két fogalmat tessenek jól megegyezni, a költészetről beszélünk. Ritmus elv. Minden nyelvnek van egy bizonyos ritmus elve. Nálunk az a ritmus elv, hogy a szavak első szótagját nyomjuk meg, és utána egy, kettő vagy három szótagot érzünk még odatartó, a ötödiket már nem. Ez a ritmus elv, ami magyar nyelvünknek. A nyugat-európai, akár neolatin, akár angolszász nyelvekben ugye inkább a szavaknak az utolsó vagy utolsó előtti szótagja a nyomatékos, nekik a zeneiség ezzel párosul. Ez a ritmus elv. És amit a ritmus elvből a költők fel tudnak használni, ki tudják aknázni a nyelvet, ez a versrendszer vagy verselés, mind a két fogalom korrekt, tehát verselés vagy versrendszer. Ezt a két fogalmat, ha megjegyezzük, akkor a verstan alapjait megjegyeztük, és a verstan nem ördöngős tudomány, csodálatos emberek művelték, például Arany János, aztán Horváth János, hát csupa János. Tehát ez valami csodálatos dolog, és a 20. században megjelenik az 5. versrendszer Kassákkal, Füstmilánnal, Kosztrányival, Lavicssal, ugye a Zsoltár vers, vagy a Szabad vers. Mi 5 manuálos orgonán játszunk, míg mások fújják a kis fűzfacsipukat. Ezt azért szeretném kiemelni, ez az igazi hungarikum. Szoktam mondani vidéken, hogy nem a szilvapálinka, legalábbis nekem nem. Nem is a csabai vagy a gyulai kolbász, nekem az 5 versrendszerben beszélő magyar költészet, amelyet az 1960-as évek elején a franciák a fejükhöz kaptak, és azt mondták, hát akkor mi ezeknek a legnagyobb versük? Mit mondanak a meg? Mi a legnagyobb versük? Hát ma az első előadáson a legnagyobb versel kell, hogy hangozzék. Babics mondta, hogy mi a legnagyobb versük. Azt mondta, hogy nem csak a magyar költészet legnagyobb verse, a világ költészet legnagyobb verse, a Vén cigány. És a franciák nekiálltak, 15 fordító fordította le a Vén cigányt, olyan, mint hogyha 15 tükröt kitettek volna, és a Vén cigány 15 tükröződésben. A legnagyobb akkori költői Pierre Emmanuelnek az első verszak után beletört a bicskára, be is fejezte a szemet. Ez olyan hatalmas, ezt nem lehet franciául elmondani. A többi
versfordító azért derekassa, nagy költőik, mind nagy költőiket rászabadították, és kiadták egy külön kötetbe, és akkor a franciák láthatták, hogy a Victor Hugo, vagy Shelley, vagy Byron, az még elfér Vörös Martinak a mennyi zsebében. Persze nyelvi kérdés. Ha a mi nyelvünket nem 15 millióan beszélnénk, hanem 300 millióan, vagy 1 milliárd 300 millióan, akkor könnyű helyzetben lennénk. De engedjék meg, hogy a második dolgot is megnevezzem, hogy miért nagy a magyar költészet. Azért, mert a világon ma a legismertebb költő magyar költő. Hogy lehet ez? Úgyhogy a világ legnagyobb nemzete Kína, és Kínában 50-60 éve Petőfi kultusz van. 50-60 éve. 17 Petőfi verset kell megtanulni egy kínai középiskolásnak. Élén a szabadság szerelemmel. Ezt ellenőriztem. Tavaly egy zenei táboron voltam, volt egy kínai muzsikus gyerek, fiatal ember. Te mondom, tudod azt a 17 verset? Elmondta vers címszerűen. Bementem én már kínai éttermekbe is, nem Bizsért, hanem ezzel a kérdéssel. De mondom, a szabadság szerelem, tudod ezt? Szabadság szerelme kettő kell nekem. Szerelmemért föláldozom az életet. Szabadságért föláldozom a szerelmet. Mondom, írd ezt kínai. Tudom, ugye kell kontrollálni. Vagy megtanulta, vagy nem. Leírt a kínai úr, de csak két sorba volt. Hát mondom, ez nálunk 6 sor. Hát mondom, mi veszett itt el? Mondom, fordíts nekem vissza ezt a verset. Hát azt mondja, kérem, ez így van kínaiul, két nagy dolog van a világon, szabadság, szerelem, de a szabadság vagyunk. De elég remek dolog végül is, mi foglalkozunk, mi rímekkel, vagy egyébként a kínaiak már régebben volt rím, mint az olaszoknál, vagy mint a franciáknál, ahogy a kínaiak a papírt is régebben alkalmazták, ugye a kínai verselés, ami általában négysoros, itt nagyon sok japán, kínai és vietnámi négysoros közök, és lélegzetállállítóan nagyok. Ho Chi Minhnek például a 108 négysorosból álló börtönnaplója világirodalmi ritkaság. Omar Khayyamról nem beszélek, hogy a perzsáknál, meg araboknál milyen nagy a négysoros. Arany János csak 54 sorost írt, és Pilinszky négysorosa az egy fogalom. De teszek tudni Vörös Sándor négysorosát. Nagyon sok van neki is. A magyar ész. Van olyan? Ez a cím a magyar ész. Gondolkozni nagyon tudsz jó magyaron. Csuda szép ez. Mégis kevés. Tisztán gondolkozni tanulj. Mítoszok és babonák nélkül. És ezt ha eléred, kortársad vicsorít, ám fiad áldani fog. Érdemes ezt megjegyezni? Én azt hiszem érdemes. Mindannyian gondolkozunk, de meg vagyunk győződve, hogy tisztán gondolkozunk. Petőfi nem csak azért lehet a világ legismertebb költője, mert a dalai egyszerűek, természetesek, rögtön megérthetőek, keresetlenek, hanem azért is, mert Petőfi 7 évig volt a magyar költészet porondján, aztán utána eltűnik előlük, 7 éve, nem sok, hát Arany János 35 évig alkott, Jézsula meg 60 évig. Petőfi 7 évig alkott, de miért nagy Petőfi? Mert tiszta a gondolkozása. És megmeri mondani a népének is, hogy élt egy nép a Tisza táján, századokig lomhán gyáván. Igen, ma is időszer. Lomhasság és gyávaság. A harmadik dolog pedig, ne tessenek elfelejteni, 5 versrendszer, Petőfinek a világirodalmi nagysága, Petőfi 856 verséből mi mennyit ismerünk? Kínál 17? Kötelezően. Mi magyarok mennyit ismerünk a Petőfi 856 verséből? Azt már nem merem megkérdezni, hogy hányat tudunk elmondani, ezért tettem itt a kötet élére Lantom, skardom, tied, ó szabadság. Ez Petőfi legrövidebb vers. Mint Vörös Sándornak a Hóló, Ékő, űrúr. A rövidség csodálatos költészetben is.
Petőfi írt egy sorosokat is, epigrammákat, két sorosokat is, négy sorosok, hát a dalai azok. De Petőfi azért lehet nagy költő, mert a gondolkodása nyomon követhető, diszkurzív, tiszta gondolkodás. És a harmadik dolog, amit ezután szeretnék önöknek megjelzni, hogy miért nagy számomra a magyar költészet, mert én a magyar költőktől olvastam a legtöbb kérdést, ami húsba vágó kérdés. Nem csak az, hogy ment-e a könyvek által a világ elé, ezt már mindenki ismeri. De mondjuk Vörös Martinak van ilyen kérdése is. Így kell-e lenni? Vagy ha nem, miért oly idős egy ötrelem? Mi a kevés, erő vagy az erény? Pirinszky erre azt mondta, Vörös Marti sorai kiégetik a papírt. Vörös Marti az első olyan hatalmas költőnk, akinek érdemes megjegyezni ezt a mondatot, versei kiégetik a papírt. Ez több, mint költészet. A Véncigányról azt mondta Babits, hogy ez annyira szokatlan vers, ez annyira mellbevágó vers, pedig ott van minden versszak végén a négysoros refrén, és állítólag ez már nagyon unalmas, nem unalmas. Ami kérdéseket fölvet Vörös Marti, ami képekkel villódzik, ami látomásai támadnak, az egész embert így szinte megreszketteti. Magyar költőktől olvastam a legeslegnagyobb kérdéseket, és tetszenek tudni, hogy miért szeretem a kérdéseket jobban, mint a gyors válaszokat. Mert a gyors válaszok nem tanítanak meg tisztán gondolkozni, de a jól feltett kérdések igen. Nekünk nem elsősorban gyors válaszokra van szükségünk, hanem jól feltett kérdésekre. És ebben Vörös Marti, aki három magyar költővel együtt filozófia szakot is végzett, ki ez a három magyar költő, aki annyira iskolázott volt, hogy a jogászat mellett, vagy a bölcsészeten belül elvégezte a filozófiát, és hogy a gondolkodása rendszeres legyen, az Vörös Marti, Babits és József Attila. Erre a három költőre oda kell figyelni. Vörös Marti is megalapozta a gondolkodását. Babits, amikor beadta a Szekszárdon a Budapesti Egyetemre a kérvényét, hogy itt akar tovább tanulni, ott van az a szép sorban, volt egy ilyen kérdés a Monali jegyen, hogy miért akarsz te Budapestre menni? Jogos kérdés. Babits ezt írta, én meg akarom oldani az úgynevezett világrejtélyeket. Szerény dolog, de én azt gondolom, mindenkinek meg kell oldani az úgynevezett világrejtélyeket. Mindenkinek személyesen kell megtanulni, kérdezni és utána lenni. És József Attila a Szorgonon hallgatott filozófiát. És az eszméletet, tehát az Ódából ugye hallottunk egy csodálatos sort kiemelni, nekem ott a legkedvesebb sorom az Ódában, mert egy nagy szerelmi költemény, mégis egy filozófikus sor. A lét dadok. A törvény a tiszta beszéd. Ezt nem tudni, milyen nagy sor ez? A lét dadok. Ha a lét dadok, ha az életet tönkreteszik, leépítik, meggyalázzák, akkor is a törvény a tiszta beszéd. Az életnek törvényei vannak. A lét dadokat, már messze járhatunk az éden fáitól, ahogy mondja Pirinszky, de a törvény az tiszta beszéd, és a költők is valahogy keresik a törvényt. Tetszik tudni, hogy a költészet szó honnan származik? Ezt mondtam el itt a Márai szobornál, hogy a görögök kitalálták ugye ezt a szót, hogy poiesis. Innen van a poiesis, meg hát ugye legtöbb európai nyelven, nálunk is Berzsény még így használja, az igazi poiesis dicsérete. A poiesis ennyit jelent, a poiein görög igéből számít, annyit jelent alkotni, csinálni. De a görögök nem csak a költészetre, a lírára, a drámára mondták, hogy poészisz, a jobb tudományra is azt mondták, az is egy nagy mű. Az állam vezetése is azt mondták, hogy az is poészisz, a Perikrész is egy poéta. Egy másik európai nyelv, a németek másképp gondolkoznak. A németek azt mondják, nem azt mondják, hogy poézi, hanem azt mondják, hogy Dichtung. A Dichtung annyit jelent, hogy sűrítmény. Ők azt mondják, hogy a költészet egy élet sűrítmény. Az a szavaknak egy olyan sűrített változat, ami robban, ami, mint a művészet általában a nagy művészet, egy sűrített, az életből kiválogatja a jellegzetes részeket, és sűrít, és rövid időn belül tudomásunkra hoz olyasmit, amit évek és évtizedek alatt tudnánk csak átélni.
A magyar mit mond? Nem azt mondja, hogy poézis, nem azt mondja, hogy diktum. Látszólag visszamegyünk a madarak világába, és azt mondják, hogy költ. Költ a réce. Költ. Na de a költ igénk az a kell, fel kell, mint az a nap is, az égi testek. Valami fel kell. És ebből a fel kellből a költ, hát ez valami csodálatos dolog. Nemes Nagy Ágnes azt mondja, hogy hiszek a magyar nyelvemnek, hogy a magyar nyelv ebben is egyedülálló, mint hogy Heidegger azt mondta, hogy amikor megmondták neki, hogy tudja, kedves német filozófus, hogy van egy nyelv Európában, a gondolkodás szó a gondból származik. Na, szóval ez az. Gondolkodás szó a gondból származik. A költészet szó a fel kell, költ szóból származik. Én azt ígértem, és mindenki megkapta a szórólapon, hogy a magyar költészet dicséretét fogom zengeni, de ez nem akadémiai előadás, és nem irodalomtörténeti előadás. Most nagyon nagy keretje van az interaktív dolgoknak. Önöket is be akarnám vonni a magyar költészet dicséretébe, úgyhogy kezdeném egy Babits verssel, hogy egy kicsit tessenek hozzászokni a zeneiséghez, meg minden máshoz, ami Babitsból kijön, de két kérdésem. Nem mondom meg a vers címét, tessenek nekem kitalálni, hogy kiről szól a vers. Második kérdésem, hogyha kitaláljuk, hogy körülbelül kiről szól a vers, akkor az a kérdés, hogy miről szól a vers. Ez az Arany Jánosi gondolta a fene, hogy most miről szól a vers, de figyeljük meg, hogy minden versnek, nagy versnek van egy üzenete, van egy mondani valója. Mindig föl kell tennünk ezt a kérdést, hogy mi a csodának írta meg ezt a verset. A vers megértése csak annyit hadd mondjak, hogy az első sorban van egy ilyen szó, hogy epszem. Az epszem a homéroszi eposzokban egy állandó jelző, olyan, mint a fellegtorlaszoló. Ki a fellegtorlaszoló? Gimnáziumban kiemlékezik még vissza. Fellegtorlaszoló az a Zeus. Nem? Hát ő sújtja a villámokkal az ember. Fellegtorlasz, ki az Epszem? Hát a felség Héra. Babits Mihály. Anyám az égből ledobott az Epszem, mert csúfvalék, és szégyenére sánta. Teljes egész nap, teljes éjjel estem, mint hulló csillag a nagy óceánba. Ott meddő habtól ázott csonka teste, Eurynomé, az óceáni lányka, Stétisz, az ezüstlábú asszonyisten, bevitték a zöld márványos karámba, ahol Proteus őrzi némanyáját. Sol a zöld ében lángom lette lámpa, ott készítettem kezemnek sok csodáját, gyöngyvirágfüggő, csattott görbe láncra, míg nagy halak suhantak el köröttem, s zúgott az örök óceán fölöttem. Harminc éve járom végig az országot ezzel a verssel, de még ide nem jöttem el, és itt is meg akarom kérdezni, kiről szól ez a vers? Héphaisztoszról. Héphaisztoszról, aki torzan született, a lábai hátrafelé nyíltak, és nem tudott előre menni, csak így bukdácsolva. Azért mondja, hogy még lefelé jövet is teljes egész nap, teljes éjjel este, mint hullócsillag a nagy óceánba. És Héra, az anya, aki szégyelte ezt a gyerekét, egyszer kidobta onnan a mennyből, az Olimposzról, és ő leesett a tenger mélyére, ahol Proteus őrzi néma nyáját, és két isten, ez a Tétis, meg a másik vette párfogásába, és ott készítette a kezének a sok műtyürke csodáját. Persze, ugye tudjuk, hogy egy nagy dolgot is készített ott. Mi volt ez a nagy dolog? Mi az egész Iliásznak a cselekménye, Achilles pajzsa, az is Héphaisztosz kezéből került el. Na most már tudjuk, hogy Héphaisztosz a vers címe, azt is tudjuk, hogy Füst Milán bement a Nyugat szerkesztőségébe 1908-ban, akkor jelent meg a vers, földhöz vágta így a Nyugatot, és azt mondta, ezt is nekem kellett volna megírni, megint a Babits írta meg. És hol írta meg ezt Babits? Fogarason. Hogy kerül Babits Fogarasra?
szexárról. Hát először ugye Bajára röpítették, utána át irányították a Szegedre, és túl szókimondó volt Babics, na gyerünk akkor egy kis fegyelmezés keletre, az erdélyi havasokba, fogarasi havasok közé. És Babics két évet töltött, hogy úgy mondjam, mint Ovidius Tomiban, egy ilyen megregulázó két évet, és éjjel olvasott, napközben ugye tanította a román, magyar, cigány gyermekeket. Ma egyébként voltam Fogarasban nem régen is, nagyon szép Babics kultusz van, Babics verseket mondanak ott. Az a kevés magyar, még pár száz magyar van Fogaras, több tízezer lakosságából, de ápolják Babicsnak az emlékét, nagyon örültem neki. És azt mondja, hogy én is olyan vagyok, mint Héphaisztos. Itt vagyok a tengerben, én csinálgatom a műtyőrjeim. Milyen időszerű vers ez? Múltkor hallom egy környezetvédőtől, azt mondja, mi a mai kultúra? Délelőtt csináljuk a vacakokat, hazamegyünk délután, megvesszük a vacakokat, és másnap eldobjuk a vacakokat. Ez a fogyasztói társadalom. Hát ennek megírta Babics Mihály az első nagyszabású verset, 110 évvel ezelőtt, csak azért idézem önöknek, mert csak évfordulós verseket lehet a mai világban idézni, 110 éves vers, 1980-ban írta. Miért idézem önöknek? Azért, mert ha önök szeretnék megszeretni a verseket, hozzá kell szoknunk ahhoz, hogy a legtöbb vers ma már nem olyan, hogy talpra magyar híja haza. A költők nem tudnak annyira közvetlenül beszélni, meg nincs is, akit megszólítsanak. Hát kit szólítsanak meg? Kit szólítsanak meg? Ki kíváncsi itt a versekre, vagy ki kíváncsi arra, hogy itt valaki értelmes szót mond? Kit szólítsanak meg? Tehát már 100-120 évvel ezelőtt a költők kezdtek úgy áttételekbe beszélni. Babics is azt mondja, hogy csak én bírok versemnek hőse lenni, az első és utolsó mindenik dalomban a mindenséget vágyom versbe szedni, de még tovább magamnál nem jutottam. Hát ez Adi. Nekem ez nem kell, ez Adi. Mindig magáról beszél. Én nem így beszélek magamról. Én úgy beszélek magamról, hogy beszélek Héphaisztoszról. És értse meg az olvasó, hogy ilyen helyzetben látom magamat, de te is ilyen helyzetben vagy. Valahonnan kiestél, valahonnan leestél, és így csinálgatod, mint egy gyöngyvirág függő csattod görbe láncra. Én most verstörténeti sorozatot hirdettem, de egy nagy magyar prózaíró, aki néhány éve halt meg, mondott egy nagy mondatot, mindenhol elmondom. És azért, hogy úgy jegyezzék meg, mint egy verset. A szavakkal nagyon jól bánni tudó magyar prózaíról 1986-ban leírta ezt a sort. Tudjuk, hogy boldogságra vagyunk teremtve, de beérjük az örömökkel, ezért hajhásszuk az élvezeteket. Ez kőbevésendő. Lehet a kerületben ilyen versorokat ki. Ez nem verső, ez prózasor. Ez kőbevésendő. Tudjuk, hogy boldogságra vagyunk teremtve. De hogy mint Héphaisztosz kiestünk az igazi létezésből, beírjuk az örömökkel, ezért hajhásszuk az élvezeteket. Többszörös önbecsapás, többszörös csúsztatás és csalás, mert ezért van a kultúra, az irodalom és benne a költészet, hogy ezzel szembesítsen bennünket, hogy Kemény Zsigmond mondta, az önismeret keserű, de hasznos. Sokszor a versek után nem érezzük jól magunkat. De ha jó célt akarunk érni, akkor inkább vegyük be a keserű orvosságot, és talán meg is gyógyulhatunk, mint hogy ámítsuk magunkat azzal, hogy minden rendben van, és aztán majd belepusztuljunk. Mert hát te mit kerestél itt ezen a földön? Mi kopott regéket? Miféle ringyók rabságába estél? Mi kézirat volt fontosabb te néked, hogy annyi nyár volt? Annyi sok deres tél, és annyi estély, és csak most tűnik szemedbe ez az estély. 50. Jaj, 50 éve szívem visszadöbben. Halottan is itt-ott egyre többen ez a sok élő, fényes, égi szomszéd, ki látja, hogy a könnyen mind morzsalom szét. Bizony bevallom néked megtörötten, földig hajoltam, s mindezt megköszöntem. Nézd csak! Tudom, hogy nincs semmivel innen. És azt is tudom, hogy el kell mennem innen.
de pattanó szívem feszítve Úrnak, dalolni kezdtem akkor az Úrnak, annak, kiről nem tudja senki, hogy hol van, annak, kit nem lelek sem most sem voltam. Bizony ma már, hogy izmaim lazulnak, bevallom néked, barátom, a porban, hol lelkek és göröngyök köz botoltam, mégiscsak egy nagy, ismeretlen Úrnak vendége voltam. Ezt is ebbe a kérdésbe írta. Ezt is itt a Lobodi utcába írta Kosztolányi. A magyar költészet egyik legnagyobb verse a hajnali részegség. Mit kerestünk itt a Földön? Mit keresünk mint ezen a Földön? Mit akarunk csinálni, és mivel arra szóltunk előre? Jutottunk már egyről a kettőre? De ha Babicsot említettem és Kosztolányit, akkor azt a költőt is kell említenem, aki ugyan ebben a kerületben annyit nem járt, de Adinak, Babicsnak és Kosztolányinak mutat be áldozatot. Ez a nagy verse, a hála áldozat. Érdemes elolvasni. Ezzel a költővel még én is beszélhettem, míg a Magyar Rádió kiküldött hozzá két irodalomtörténész, az egyik én voltam, és több órás beszélgetést folytattunk vele, aztán a hangszalag eltűnt. Soha nem mutatták be. Nagyon alapvető beszélgetést folytattunk vele, akkor volt 70 éves. És 1983-ban, 6 évvel a halála előtt, ezt a kis verset írta. A szél eltörli lépteim nyomát. A sár eltörli lépteim nyomát. Itt csata volt, és minden fuldokolt, más nyom eltörli lépteim nyomát. Te Isten arc, kell-e még több kudarc? A lehetetlen táján mit akarsz? Őrizni lépteim nyomát. És az alig 10 sor számomra Vörös Sándornak egyik legnagyobb verse. Módon volt, hogy a televízióban külön előadásban csak ezt a verset elemezhettem. A szél eltörli lépteim nyomát. Egyszerű kép. Jön a szél, elfújja a homokot, akár itt, akár a sivatagban, a léptek már nem látszanak. De ha nem a szél, nem a levegő, jön az eső, jön a víz, a sár eltörli lépteim nyomát. Így csata volt, és minden fuldokolt. Ez az élet. A 19. századtól fogva ezt mondják, létharc. Mindenki fenn akar maradni, és ezért akarja a másikat víz alá nyomni. Így csata volt, és minden fuldokolt. Ha nem a szél, nem a sár, akkor más nyom eltörli lépteim nyomát. Azt mondja Babics Mihály a 13 éves Vörös Sándorról, mert Vörös már akkor bejelentkezett Babicsnál, hogy ettől a gyerektől még kiszámíthatatlan meglepetéseket várhatunk. És Babicsból a proféta beszélt. Vörös Sándor a magyar költészet egyik legnagyobb alakjává nőtte ki magát. És behozza a keleti, japán, kínai költészetet, amit már Kosztolányi sürget, hogy egy kicsit nézzünk szét az egész világban, és úgy épül fel ez a vers, mint egy keleti vers. A szél eltörli léptei nyomát. A sár eltörli léptei nyomát. Így csata volt, és minden fuldokolt. Más nyom eltörli léptei nyomát. De most a keletiektől eltérően, ahol nincs személyes Isten, ahol azt mondják, hogy magukban van az Isten, a gurukban, megszólítja az Isten, te Isten arc, kell-e még több kudarc? Hát az egész világ történelme csőd. Mert hogy mondja Petőfi, mi az emberiség története? Vérfolyam. Az ítélet című nagy verse. Mi az emberiség története? Vérfolyam, mely ködbevesző szikláiból a hajdannak eredt, és szakadatlan egyhosszában folyik le napjait, és azt nem higgyétek már, hogy a megeredt párnak vége van, nem, vértengerbe szakad a vér szörnyű folyója, rettenetes napokat látok közeledni, mint amin őket nem látott még a világ. Miért tart még ez a világ történelem? Meg ki tartja ezt fenn? Meg mit lát az emberben, vagy az emberiségben? Milyen reményt, milyen bizalmat táplál? Te Isten az, kell-e még több kudarc? A lehetetlen táján mit akarsz? És az utolsó sor.
őrizni léptei nyomát. Na ez az, amit nem lehet a Biblia nélkül megérteni, Jób könyve 14. fejezete nélkül megérteni, hogy Jób is ugyanerről panaszkodik, és azt mondja, hogy de valaki mindenkiről megőriz mindent, mindenkit azon a szinten fog majd újra alkotni és feltámasztani, amilyen szintre eljutott, valakinél számon van tartva minden. Az egész végösszeg is számon van tartva. Ezért pohászkodik a 90. Zsoltár Mózese, hogy a mi kezünk munkáját tedd maradandóvá. Mi maradandó a mi kezünk munkája? A magyar költészetben szintén Petőfi mondja ki, és a Bibliában Mózestől Jézus Krisztuson át az apokalipszisig, hogy egy maradandó van belőlünk. Egy valami fog belőlünk megmaradni. A jellemünk. És a jellem alapján lesz mindenki számára az újjáteremtés. Milyen jellem szintre jutott el az az ember? Három rövid verset idéztem önöknek, nem akarok fárasztó lenni, de tetszenek érezni, hogy mi van a magyar költészetben? Vegyünk azonban egy mély levegőt, mert ha Babics azt mondta, hogy a legnagyobb vers a Véncigány, akkor nekem nem szabad távoznom a Véncigány nélkül. De minthogy Latinovicsot nem tudom túlszárnyalni, aki az egyetemi szintadon még a cipőjét is leletette, és amikor odaig ért, hogy a vak csillag, ez a nyomorú föld, hadd forogjon keserű levében, s annyi szent, bűn, szent, s ábrándok dühétől tisztuljon meg a vihar hevében, s hadd jöjjön el Noé bárkája, amely egy új világot zár magának, akkor verte így a deszkákat, és ezt vissza is adja most az interneten, és így tetszenek meghallgatni. Tessenek meghallgatni, döbbenetes versmondás, hogy Latinovics elmondja a Véncigány. Tesz a Veseményi Györgynek is lehet, mit tudok én ezt hozzáadni? Valamit tudok. Tesznek tudni mit? Először is ős bemutató fog itt következni. Mert elmondom önöknek úgy a Véncigányt, hogy ahogy Vörös Marti írta. Tudni, ha nyomdász egy helyen beletett egy hibát, és azt nyomták, és azóta is úgy mondják, hogy mi zokog, mint malom a pokorban. Ez ott van a kézirat, Vörös Marti kritikai kiadás harmadik kötet. Mi zuhog, mint malom a pokorban. Ezt most én helyreállítom, polgármesteri engedéllyel. Utána, amikor azt mondja Vörös Marti, hogy háború van most a nagyvilágban, Isten sírja reszket a Szent Tomban. Tetszenek tudni, mit írt Vörös Marti a kéziratában? Háború van most a nagyvilágban, a megváltó megfordult Sírjában. Kitört a krími háború, a muzulmánoknak neki mentek az oroszok. Az oroszoknak meg neki mentek az európaiak. Vallásháború volt száz, de valahány évvel ezelőtt is, ugyanazt ismét Európa, mint most. Vörös Marti ezt tudta, ezt átérte, hogy itt a muzulmán a keresztényel, a török az orosszal, a Habsburgház, a németek az oroszok, stb. Jött a nagy európai kavalkád, ami Napóleon óta mindig napirenden volt, mert a négy európai nagy állam, ugye az oroszok, a franciák, az angolok és a németeknek az erő egyensúly politikájától függött mindig is Európának a sorsa. És azért is fogom helyreállítani még a Véncigányt, mert leállok ott, ahol Vörös Marti először befejezte, ez a harmadik vers. Nem tudta folytatni. Ott volt a Lacházához közeli Szent Király pusztáján, az Alföldön, megírta az első három verszakot, én most meg fogok állni az első három verszaknál, és felvetem önöknek a kérdést, hogy hogy tudta ezt befejezni, mert aztán hazament ugye Mány, Baracska, Bicske, tehát átjött ide a Dunántúra. Miért kezdődik úgy a negyedik verszak? Hogyan emelkedik az ötödik, hatodik, hetedik? Babicsnak teljesen igaza volt, nem csak a magyar költészetnek, a világ költészetnek a legnagyobb verse, mert kiszámíthatatlan, még most is elemezzük, annyi elemzése van már a Véncigánynak, még mindig nem jártunk a Véncigány nyitjára, hát itt egy arasszal előre fogunk menni, de vegyünk egy mély lélegzetet, és a Véncigány előtt hangozzék fel Mozart Édur adagiója, Kovács Ildikó hegedűn és Kovács Kálmán zongorán adják elő. És utána nekiállunk, és a legnagyobb költeményt felidézzük.
hát ez a legközelebb a zene áll, tehát remélem nem tetszenek osztunk érezni, hogyha így majd beírtatunk, hogy tehetünk. Tisztelt hallgatók, akkor tudják önök megszeretni a verseket, ha mindig a forma felől közelítenek hozzá. Soha nem szabad a költészetet tartalmilag nézni először. Akkor van az, hogy erről szól, arról szól, meg így gondolom, hogy nem, nem. Formailag kell először megbecsülni azt, ami elénk áll. A Vén cigány 10 soros strófákból áll, és 7 strófa van, és 70 sor. Majdnem fele annyi csak, mint a verszi bárdoknál 134 sor. De ez olyan forma, amit Vörös Marti kitalált, ami egyedülálló. Tehát Vörös Marti költészetében is, és a magyar költészetben sincs párja. Miért? Ha én dalban akarok elmondani valamit, és magyar költő vagyok, akkor választhatom az ősi 6-ost meg az ősi 8-ast. Az ősi 6-os egy kicsit szomorkásabb, az ősi 8-as egy kicsit pergő, pattogó. Ez egy lírai forma. Ha epikus dolgot akarok elmondani, mint a János Vitéz vagy a Toldi, akkor választhatom a 12 sorosat, a Felező 12-es, amit a nyugat-európaiak Alexandrinusnak neveznek. A 2, a 6, 8 és a 12 között mi van? A 10 szótag. A 10 szótag a gondolkodói költészet sorfajtája, a stanzának, a déli balladának, amikor az ember gondolkodik, eszmélkedik. Én tavaly megjelentettem az arany évfordulóra ezt a könyvet, hogy Ki nekünk Arany János, és a felkészülést már elkezdtem, mert 4 év múlva Petőfi évforduló, arra szeretném megírni, hogy Ki nekünk Petőfi Sándor. Arany János hallatlan nagyszerűsége a magyar költészetben az, hogy amikor Petőfi meghalt, és mindenki kérte, hogy hát ki folytatja Petőfit, és Arany majdnem összeroppant a felelősség súlya alatt. Ő nem tudta a 6-osokba meg 8-asokba folytatni Petőfit, ő nem volt egy olyan könnyed lélek, hogy befordultam a konyhára, stb. Petőfi ontotta magából a költeményeket, minden nap többet is írt, minden költeményét nagybetűvel kezdte, minden sorát nagybetűvel kezdte, mert szentnek tartotta a költészetet Petőfi, minden versét datálta, hogy mikor írta, minden január 1-én a születésnapján programot adott a következő évre, és minden december 31-én megvonta az előző évnek a számvetését. Hát Petőfi szentnek tartotta a költészetet, mondta, hogy szent egy házba, teszed be a lábadat, ha a költészetbe lépsz, de te mezitlábosan is beléphez, de szent egy ház, vigyázzál. Arany hogy tudta ezt folytatni? Kitalálta maga számára a 10 szótagos sorokat, és a 7 strófás 8 sorokat, az 56 sor. Ugye ebben csempészáró is van, 38 verset belecsempésztem, de abból 10 7 strófás 8 soros. Ilyen a fiamnak, a kertben, a letészem alantot, a magányban, Aranynak a visszatekintés, az évek ti még jövő, ezek a legnagyobb aranyversek, azért nem tanítjuk őket. Visszatekintés, letészem alantot, évek ti még jövendőjek maga, a legnagyobb aranyversek. Vörös Marti is ebben a formában fog beszélni. Mert ugye ő nem dalt és nem valami epikus dolgot mond el, itt gondolatok fognak torlódni, képek, víziók, félelmetes gyorsasággal fognak összetorlódni, és nagyon rafinált rímszerkezetet választ. Húzd rád, cigány, megittad az árát, ne lógasd a lábadat hiába, tehát jön egy hívórím, de nem jön válaszrím. A, B. Mit ér a gond kenyérem és vizem? Nem jön válasz. Tehát A, B, X. Tölts hozzá volt a véle kupába, most jött rá. Tehát mi az első 4 sorin képete? A, B, X, B. Utána egy ilyen fél keresztrímes dolog után mire vágyik az ember, hogy egy nagyon biztos ütés legyen ezután. Mindig így volt a világ élet. Egyszer fázott, másszor lángal égett. D, D. Tehát páros rím. Tehát A, B, X, B, D, D. Váltani kell, a 10-esről nem megyek 9-esre, ezt még a fül elviseli. 20, ki tudja, meddig húzhatod, mikor lesz a nyűjtvonó bulbot. Ez is párosi. Szív és pohál tere búval, borral, húzd rá, cigány, ne gondolj. Ez is párosi. Tehát van egy fél keresztrím, van egy nagyon erős ütés, egy párosrím, van egy visszafogás, 9 szótagra megint párosrím,
ez valami félelmetes ezt végigírni 70 sorban. Na, hogy ebben még tartalmat is töltsön. Csak az első három verszakot tudta megírni. Tessenek az első három verszakot meghallgatni. Vörös Marti Mihály, a Véncigán. Önmegszólító vers típus, tehát ezt magának mondja. Senki ne a Véncigán keresse. Ő a Véncigán. Ő 54 évesen, 1854. július-augusztusában ilyen tájban, szeptemberben belenyúlóan írhatta. Ő a Véncigán, aki 54 évesen úgy nézett ki már, mint egy 80 éves aggasság, mert beleroppant az egész történelembe, meg a magyar tragédiában, meg hát a két gyermeke, betegsége, a szegénysége, Bajza a legjobb barátja, megőrült, visszajön a bujdosásból, még arany bújtatja Nagyszalontán, visszajön ide Fejér megyébe, egyedül van Vörös Marti Mihály, a Véncigán. És mindenki tőle várja a nagy dalt. Azt meg, hogy hát Petőfi eltűnt, nincs szava a magyarsághoz. Arany János mit csinál? Nagykörösön dolgozatokat javít. Tompa Mihály mit csinál? Hamván, épp hogy nem állítják elő Miskolcra a Gólyához színben sem miatt. Tőled várják, Mihály, tőled, akit már persze leírtak a fiatalok, már öreg vagy, meg már idejét múlt költő. Vörös Marti Mihály, a Véncigán. Húzd rá, cigány, megittad az árát. Ne lógasd a lábadat hiába. Mit ér a gond kenyérem és vizem? Tölts hozzá bort a rideg kupába. Mindig így volt a világi élet. Egyszer fázott, másszor lángol égett. Húzd, ki tudja, meddig húzhatod. Mikor lesz a nyűjt vonóbulbot? Szív és pohár tele búval, borral. Húzd rá, cigány, ne gondolj a gonddal. Vére forjon, mint az örvény árja. Rendüljön meg a velő agyadban. Szemed égjen, mint az üstökös láng. Húrod zengjen vésznél szilajabban, és keményen, mint a jégverése, oda lett az emberek vetése. Húz, ki tudja, meddig húzhatod, mikor lesz a nyűjt vonóbulbot, szív és pohár tele búval, borral, húzd rá, cigány, ne gondolja gonddal, tanulj dalt a zengő zivatartól, mint nyög, ordít, jajgat, sír és bömböl, fákat fék és hajókat tördel, életet folyt, vadat és embertől, háború van most a nagyvilágban. A megváltó megfordult sírjába. Húzd, ki tudja, meddig húzhatod. Mikor lesz a nyűjt vonóbulbot, szív és pohár tele búval, borral, húzd rá, cigány, ne gondolj a gonddal. És itt nem tudja folytatni. Mit csinál egy költő, nem tudja folytatni? Három piszkozat van, letisztázza, és a házigazdának ott hagy egy piszkozatot. Hogy elkezdtem a verset, gyerekek. Ti tőlem vigasztalást vártok. Magamat alig tudom vigasztalni, de jól fogom a nemzetemet is vigasztalni, de itt leálltam, nem tudom tovább folytatni. Ott hagyja a letisztázást, most azt hiszem Kiskunfélegyházán őrzik ezt a kéziratot. Ő hazamegy, és ezután for benne a dolog, hogy mivel lehet ezt folytatni. Tehát szerintem I. és Gyula egyszer azt mondta, hogy arra a versre figyelünk fel, aminek erős a kezdete. Húzd rá, cigány, megittad az arat. Elolvasd alá, nagyon erős kezdet. Nagyon erős kezdet, de azt mondja Jézus, a nagyon erős kezdet után még nehezebb folytatni a verset. Hát mi lesz a folytatás? Három vers, akik bírja. Na de aztán minden fog? Mert Vörös Marti elkezd gondolkodni, ha én így kezdtem ezt a verset, választ kell adnom a folytatásban a következő kérdésekre. Ne tessenek elfelejteni, mit mondott Babics, a költészet a gondolkodás kohója. Gondolkodás nélkül nincs költészet. Mi gondolkodás nélkül nincs nagy költészet. Mire kell nekem válaszolni? Hogy miért ilyen ez a földi történelem? Miért van tele a földi történelem ennyi drámával, ennyi kataklizmával, háborúval, forradalommal, vérontással? Ki hozta ezt be a történelembe? Az Isten teremtette így ezt a világot? Vagy talán valaki más, na de az ő tudta nélkül jött ide be? Vagy mi engedtük be? És a negyedik versszakban, és azért mondom ezt önöknek előre, mert nem nevezi néven, nem mondja azt, hogy sátán,
a negyedik verszakban sátánról és a sátáni lázadásról beszél, amire csak az utal, hogy hulló angyal, tört szív, árva lélek, vert hadak vagy vakmenőre, hulló angyal. Ez a hulló angyal hol kért először bebocsátatást? Jön az ötödik verszak. Mintha újra hallanók a pusztán a lázadt ember vadkeserét. Ki az a lázadt ember vadkeserét? Ki lázadt fel a törvény ellen? Mert ha a lét dadog is, de a törvényen tiszta beszéd, ki lázadt fel az egész világot mozgató törvénnyel szemben, a szeretet törvényével szemben, ki állt egy másik törvényadónak a pártjára? Ki ez a lázadt ember vadkeserei? Ádám. Ádám. Gyilkos testvér botja zuhanása. Ki ez a gyilkos testvér botja zuhanása? Kain. Vörös Martinak a kedvelt jelzője volt, a legsúlyosabb jelzője volt a Kaján. Kaján, mondjuk, hogy Kaján vigyor, vagy Kaján nevetés. A kajánság, az a borzalmas kár, Kaján. Kainnak a gyilkossága. Utána miért mondja azt, hogy hadd jöjjön el Noé bárkája? Mert Vörös Martinál a történelem a lázadás, mint John Miltonnál a mennyei lázadás, a paradicsomi bűneset, a kaini gyilkosság, és utána a történelem első szakaszának lezárása, hogy Istennek közbe kell avatkozni, hogy ha nem törölte volna azt az emberiséget, az az emberiség 1700 évet ír a történelembe, ugye a teremtéstől a Biblia szerint 1656 év van Noéig, és kb. 1 milliárdot számítom, most hány milliárdan vagyunk? 7 milliárdot hallottuk el. 1 milliárd ember élt már a Földön, de el kellett törölni az életet, mert olyan gonoszság harapózott el az egész földszín, hogy maga az élet került veszélybe. És Vörös Marti az összes nagy versében, mert írt ezek előtt már a Véd cigányért egy nagyon nagy történelmi filozófiai verset, ami a magyar költészetben a leges legnagyobb történelmi filozófiai vers, ez az emberek. Ez a cím, hogy az emberek. Hallgassatok, ne szóljon a dal, most a világ beszél, s megfagynak forró szárnyaikkal a zápor és a szél, könyvzápor, melyet bánat hajt, szél, melyet ember szív sohajt, hiába minden szellem bűn elé, nincsen remény. Így kezdődik. Döbbenetes nagy vers. Írt már ő ugyanilyen nagy verset, az előszót. A vész kitört. Vérfagylaló keze emberfejekkel labdázott az égre, emberszívekben dúltak lábai, lélegzetétől meghervadt az élet, a szellemek világa kialudt, s az elsötétült égnek arcain vad fényel a villámok rajzolák le az ellenséges istenek haragját, és folyton folyvást ordított a vész, mint a veszetté bőszült szörnyeteg, amerre jár, irtózható nyomában szétszaggatott népeknek átkai sohajtanak fel csonthalmak közöl, és a nyomor gyámoltalan fejét elhangatva városokra fekteti, most tél van, és csend, és hó, és halál. Kiégeti a papírt. Ilyet senki nem ért le. Ez kiégeti a papírt. Na de Vörös Martinál mivel fog befejeződni a Vincivel? Egy hatalmas reménységgel. És ez számunkra azért valódi reménység, mert a reménységet annak hiszem el, aki bemutatja a bajt. Mert hogy mondja majd Illyés Gyula? Növeli, ki elfödi a bajt. A költészet nem azért, hogy elfödje a dolgokat. Azért van, hogy nyilvánvalóvá tegye a dolgokat. Növeli, ki elfödi a bajt. Ez Illyés Bartókjának a legnagyobb sor. És nagyon nagy sor az egész magyar költészet is. Növeli, ki elfödi a bajt. Vörös Marti nem akarta növelni a bajt. Vörös Marti rámutatott arra, hogy az egész emberiség történelme katasztrofális. Ezt nem csak most lehet kimondani, ezt ő kimondta 1854-ben. Egy évig nem is jelenhetett meg a vers, csak 1855. július 28-án jelent meg, és novemberben Vörös Marti már itt a Dunának a másik oldalán, ugye a Váci utcára tetszett látni a táblát, hogy Kisfaludi Károly meghalt 1835, de ő meghalt 20 évvel később, 1855. novemberében. Ezután már csak egy hattyúdala volt a fogytárban a napot. De Vörös Marti a legnagyobb reményt mondja ki, a legszebb magyar versor, ezt is Balis mondja, a legreményteljesebb, legszebb magyar versor micsoda? Lesz még egyszer ünnep a világ.
lesz még egyszer ünnep a világon. Micsoda sor ez? Mikor lesz az az ünnep? Ha már visszamentünk a sátáni lázadáshoz, a lázadt ember vad keserveihez, a gyilkos testvér gottyazulása, a Noé bárkája, ugyanez a könyv, tetszenek tudni, mikorra mondjuk, mikor lesz még ünnep a világon? Mert ez bibliai kérdés. Sokaknak fölteszem a kérdést, hogy a Bibliában melyik a legnagyobb téma, ami 400-szor megszól. 400-szor szólal meg a Bibliában. Hogy lesz még ünnep egyszer a világon, akkor, amikor Jézus eljön. A zsidók várják Jézus első eljövetelét, amit Dániel könyve valóságban időrendben már elmondta, hogy már régen jött. Az igazi kereszténységnek mit jelent ez, hogy lesz még egyszer ünnep a világon, amikor eljön a teljes váltság napja? Jézus eljövetele. Ez a legünnepibb pillanat. Erről 400-szor beszél a Biblia. Kié volt ez elfojtott sóhajtás? Mi üvölt, síre, vad rohanatban? Ki dörömböl az égbolt az atyán? Mi zuhog, mint malom a pokolban? Hulló angyal, tört szív, árva lélek, vert hadak vagy vakmerő remények? Húzd! Ki tudja, meddig húzhatod? Mikor lesz a nyűt vonóbulbot? Szív és pohár tele búval, borral, húzd rád, cigány, ne gondolja gonddal, mintha újra hallanók a pusztán, a lázadt ember vad keserve, gyilkos testvér botja zuhanását, s az első árvák sírbeszédeit, a keseinek szárnya csattogását, Prometheus halhatatlan kínját, húzd! Ki tudja, meddig húzhatod, mikor lesz a nyűjt vonóbulbot, szív és pohár tele búval, borral, húzd rá, cigány, ne gondolja gonddal, húzd! De mégsem. Hagyd békét a Úrnak. Lesz még egyszer ünnep a világon. Majd, ha kifárad a vész haragja, s a viszály elvérzik a csatákon, akkor húz meg újra lelkesedve. Isteneknek teljék benne kedve. Akkor vedd fel újra a vonót, s derüljön zordon homlokod. Szűd teljék meg az örömborával, húzd, s ne gondolj a világodjával. Kedves hallgatók, ez egy leírhatatlan vers. Ezt így egyszer meghallgatva, még ilyen elemzéssel is, aki most innen elmegy, mindegyik verset, amit felidéztem. Hephaistos, hajnali részegség befejezése, Vörös Sándor. Olvassák kérem újra a Véncigányt. Lehet, hogy már régen tetszettek olvasni. Ez a magyar költészet. A magyar költészet nem azért nagy, mert mi azt mondjuk, hogy nagy, hanem azért nagy, mert ebből a forrásból nagyon sokan ihatnak, ihatnak a kínaiak, és ihatnak a Véncigányt a nemzetük számára lefordító franciák is. Én azt gondolom, hogy mi nekünk a költészetünk akkor fog a helyére kerülni, amikor egy magyar ember, hogy mondta a 19. században Spurgeon, annyira tele lesz értelmes versorokkal, mint a közmondásokkal. Ugye tudjuk azt a közmondást, hogy nem tudom én ki, korán kell aranyat ver. Vagy addig jár a korsó, hogy tudunk 100 közmondás is talán. Akkor lesz a mi népünk valóban gondolkodó nép, mert gondolkozni nagyon tudsz. Jó magyarul. Csuda szép ez. Mégsem elég. Tisztán gondolkozni tanulj. És ezt, ha eléred, kortársad dicsorít, de fiad álmodni fog. És a tiszta gondolkozásra egy könyv tanít meg, és az a könyv, amelyből merítették a tiszta gondolkozást, és nem szégyelték megnevezni, mint Vörösmart is, hogy
hogyan fejezhettem be a vécigányt, hogyan tudtam befejezni a vécigányt. Ezért én az egész sorozatot úgy építettem fel, és 4 hét múlva ezzel tetszenek találkozni majd, hogy föltesszük a kérdést, hogy mi az, hogy szabadság. Megnézzük a legnagyobb magyar verseket, és nem 15-szörös tükör elé tesszük, csak 1-szeres tükör elé tesszük a magyar verseket. Mit mond erről a keresztény kultúra legnagyobb könyve? A keresztény kultúra legnagyobb könyve azért mégiscsak a Biblia. Én köszönöm a figyelmüket, természetesen lehetnek kérdések, a kérdések elől nem akarok megfutni. Vagy itt maradhatunk, vagy itt a 3 terem áll még rendelkezésre. Ha ez nem elég bensőséges, leülhetünk, ha kevesebb, nem vagyunk más teremben is. Én várom a kérdéseket, önök elvehetik a mai emlékeztetőt, mindig kapunk egy emlékeztetőt, valamikor majd előre adom az önök kezébe, akkor, amikor nem elmondom a verseket, hanem olvasom a verseket, azért, mert bizonyos verseket majd olvastunk el, és úgy látjuk majd a valódi értelmét. És hadd jegyezzem meg, hogy hoztam érdekes köteteket, például Dávidházi Péter irodalomtörténész kollégámnak, vagy jönni fog bibliai minták nemzeti esedése a magyar költészetben. A legnagyobb magyar versek, tehát a himnusz, szóza, stb. Bibliai motivumait vizsgálja ez a kötet. Ez is megvásárolható. Közös mesterünknek, Török Endrének az Átragyogás című kötete, ő volt Jókai Annának a férje. Tehát ez valami csodálatos könyv, 5 könyve van benne, a halála után adtuk ki diákjai, Átragyogás, Török Endre. De hoztam önöknek régi könyveket is, tehát ha például Babicsnak az összes esszéjét el akarják olvasni, és erre 2000 forintot nem sajnálnak, Babics a legnagyobb magyar gondolkodók egyike. Őtől aztán meg lehet tanulni nem csak azt, hogy mi a költészet, hanem azt is, hogy mi az élet. Akkor Babics eszét tanulmányok kötetét ajánlom. És elkezdtem én egy hangfelvételi sorozatot is. Szomorúan mondom, hogy a rendszerváltás előtt a Kossuth Rádió engem 1,5 óráig foglalkoztatott. A rendszerváltás után hogy nem 5 percem nincsen. A Bartók Rádióban van 0,5 percem. De hát meg kell tanulni az embernek, ugye, jól mozogni a présben is. Ezért a Szlovén Rádióban, a Szlovén Rádió magyar nyelvű adásában vettem fel az Aranymosás című sorozatomat. Én mosonmagyaróvári vagyok, és nálunk van egy aranyos sziget a városban, ahol aranyászok úgy keresték a kenyerüket, hogy kiszitálták a Dunának a homokját, és ott az arany szentséget értékesítették. És így próbálom én a világkultúrából, mert ez nem csak magyar költészet, ez a világköltészet, nagy versei a szeretetről, az igazságról, a szerelemről és Jézus Krisztus, ez 4 ilyen CD, ezek 500 forintba kerülnek, és a többi könyv is én azt hiszem, hogy elérhető áron ilyen 2-3 ezer forintos, hát ez nem annyi, mert ez 3 kiló. Tehát ez kétszer 5000 forint a két kötet, viszont ezzel én a 60 éves születésnapomon az ifjabb nemzedékeknek akartam áldozni. Én 45 év alatt ennyit tudtam összegyűjteni a magyar költészetből. Nekem ennyit segített a magyar költészet. Ez kevés. Ezért várom az önök közreműködését is, és már a következő előadáson, aki szeretne verset elmondani, nagy örömmel adom át a helyet előtte és utána is. Nagyon nagy dolog, hogyha egymástól hallunk verseket. Ne tessenek ettől megfosztani bennünket. Pozsonyban, amikor nemrég előadást tartottam, egy asszony elmondta Vörös Martinak a Merengőhöz című versét. Hát ez egy jó egyoldalas vers. Kérdeztem, hogy 80 éves koráig hogy tudta ezt megjegyezni? Azt mondja, nagyon könnyen, tanár úr, mert én minden évben az unokáimnak és a dédunokáimnak a születést és névnapjukon nem csecsebességet veszek, vagy pénzt, ahol leültetem őket, és elmondom Vörös Martitól azt, hogy mi az, mi embert boldoggá tehetne. Kincs, hír, gyönyör, legyen bármint özön, a telhetetlen elmerülhet benne, mégse fogja tudni, hogy van szívöröm. Mi az, mi ember boldoggá tehetne? Nézd a világot, annyi milliója, s köztük valódi boldog.
Bonyászvashegyen is elmondta nekem egy asszony, amikor a verszivárok 134 sorát hibátlanul elmondta, hogy ezt azért tudta megjegyezni, mert a családjában ő vers ünnepeket tart. Én kérem, hogy szóljanak olyanoknak, akiknek hiányzik már most is az ünnep, és vágyakoznak arra is, hogy legyen még egyszer ünnep a világon, és legyenek ezek az alkalmak mindannyiunk számára vers ünnepek. Köszönöm a figyelmüket, negyed óra szünet, és utána folytatjuk.